Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Kellemes délután kívánok! A Kolár Könyvklub őszi évadának második beszélgetésén, ami egyben a Jéghátán szélszárnyán című válogatáskötetnek a bemutatója is. Essünk túl a nem túl rövid bemutatási részleteken. Először is beszélgetőtársaim, Vaskó Ildikó, Sós Anita és Péteri Vanda, a három központi skandináv nyelv képviseletében szerkesztőként és az könyvletjegyző bizottságként, nem is tudom, majd erről még beszélgetünk mindjárt, mert ez egy nagyon érdekes, nem is tudom elképzelni, hogy jött létre ez a könyv, de majd látjuk, hogy ez mit is foglal magában. És ha nem haragszanak, akkor felolvasnám a fordításban résztvevők névsorát, mert úgy gondolom, hogy mindenki megérdemli, aki hozzátette ez a kötethez. Így, igen, tehát Dánból Császár Klaudia, Csúr Gábor, Grünwald Dávid, Novotny Gergely, Szigeti Anna Júlia, Norvégból Fejes Dorottya, Huszárovics Petra, Nagy Laura, Pap Martin, Rékai Anett, Szilágyi Orsolya, Vaskó Ildikó, Svédből pedig Barna Szabolcs, Gombos Flóra Ágnes, Nagy Bernadett, Nagy Zsófia, Péteri Vanda és Szalá Mira, akik fordítóként közreműködtek. És azért tartottam ezt nagyon fontosnak így az elején felolvasni, mert hogy az első kérdést ez a névsor veti fel, és a kérdést azt úgy fogalmazta meg, hogy egyből két kérdés. Az egyik, hogy honnan jött az ötlet, így szét lehet dobni majd. Egyébként tegeződni fogunk, mert hogy kollegiális a viszony, nem csak a beszélgető társaimmal, az ELTE skandinavisztika tanszékéről, de nagyon sok megjelentel is, lévén, hogy magam is a skandinavisztika szakon végeztem, norvég specializáción, jó régen, de ezt most hagyjuk. Úgyhogy tegeződni fogunk itt informálisan, ha ez remélhetőleg nem zavarja a közönségünket. Tehát honnan jött az ötlet? A könyvhez az egyik kérdés, és ki fogta össze, tehát feltételezem, hogy ti hárman voltatok itt a központban, de hogy ezen belül volt-e valami hierarchia? Tehát hogy kell elképzelni azt, hogy ennyi különböző közreműködővel mégiscsak egy ilyen szép könyv, egy ilyen válogatás létrejöjjön? Vállalom az első megszólaló szerepét. Ugye onnan kell kezdenünk, hogy tavaly ősszel volt egy konferenciánk, a tanszéken került megrendezésre a Skandinávia őslakosai konferencia. Ez ugye részben a grönlandi inuitokat, részben pedig ugye a számi népnek a kultúráját ölelte föl, nyelvvel, irodalommal, történettel, kultúrával és mindennel együtt, és ennek mint egy előkészítése, illetve lezárása, tehát az egésznek az átfogó ívét jelentette ez a kötet. Így ugye a hallgatók is jobban meg tudtak ismerkedni ezekkel a kulturális emlékekkel, ugye, és most nem akarom gyorsan lelőni a poénokat, de ugye ezekre a népekre az a jellemző, nem az írásbeliségben jellemző, hanem inkább a szóbeli hagyományok. Ezeknek az egyik megtestesítői ugye ezek a mesék, mondák, elbeszélések, és próbáltunk, nem tudom mennyire sikerül, de próbáltunk egy ilyen skandináv stílusban hozzálátni a feladathoz, tehát mindenki a maga területén igyekezett fölmérni a lehetőségeket, szövegeket válogattunk, és ennek apropóján hadd jegyezzem meg, hogy még egy név el kell, hogy hangozzon, ez pedig Szőlősi Adriané, aki segített nekünk a számi mesék válogatásában és a feldolgozásában is. Igen, elnézést, hogy őt írtam, de így végül is egy kiemelt helyen szerepelhetett megemlítve, tehát feltételezem, hogy egyébként is egy ilyen hosszú időben is hosszantartó, illetve szöveg előkészítésben is sok figyelmet, odafigyelést és intenzív munkát igénylő feladat, ez mindenkire egyenlő terhet rót. Ugye mind a három egységhez, tehát hogy képzeljük el ezt a könyvet? Jéghátán szélszárnyán, mesék és történetek Grönlandról és Számiföldről. A
három központi skandináv nyelv közvetítésével, tehát így a dán, a Grönland viszonylatában, a norvég nyelv, a számi néphagyomány feldolgozása leginkább, és a svéd az pedig egy érdekes ilyen hibrid szövegrész a könyv harmadik részében, ami egy kultúrtörténeti áttekintés, és egy jóval változatosabb, bár terjedelmében pedig rövidebb válogatást ad nem csak a népmesekincsből, hanem úgy általában a népszokásokból. És ehhez a harmadik részhez van szerintem a legkonkrétabb bevezető, és Vandát kérdezném, hogy ezt röviden összefoglalnád, hogy praktikusan ez mit jelentett, mert hogy ugye az első két részhez egy ilyen általános grönlandi folklór, illetve számi folklór bevezetést olvashatunk, a harmadik rész pedig az, ami inkább a kötetnek a születéséről szól. Hát nekem nagyon nehéz röviden összefoglalnom bármit, ezt előre bocsátom, és ha most beszélhetek a svéd részről, arról azért azt kell tudni, gondolom, aki belelapozott és előzetesen nem informálódott, hogy az egy ilyen rút kiskacsa módjára rövid terjedelemben, és nem is nevezném feltétlenül hibridnek, mert ugye a szövegek egy kötetből származnak, egy Per August Andreas Lindholm nevű író, néptanítónak a kötetéből, és valójában ezek között vannak számiknak tulajdonított népmesék is, illetve olyan népmesék, amelyekben számik szerepelnek. Ezek talán a kevésbé érdekes szövegek, 4 van belőlük, az érdekesebb szövegek pedig azok a számunkra az egész kultúrát és hát azokat a problémákat, amivel az ember ugye kapásból szembe ütközött, illetve tudott is róla egy ilyen nagyon egyoldalú módon megközelítő múlt századi, ma politikailag inkorrekt szemléletű életleírások lennének az a 3 szöveg, amiről Boldizsár úr beszél, hogy ezek népszokásokat ábrázolnak. Igazából ezeknek a lefordításával nem állt szándékunkban azt mondani, hogy mi most itt hitelesen népszokásokat közvetítünk, mint ahogy az a norvégos számi részben felelhető, hanem meg akartunk volna mutatni egy századfordulós szemléletet, ami természetesen nagyon sokat változott az idők során, amely érzelmek és problémák és etnikai ellentétek valamilyen szinten most is működnek még a svéd társadalomban, amely persze intézményesen is és minden szinten nagyon törekszik arra, hogy ezek a súrlódások ne legyenek. Ez ugye most már legalább 100 éve a számiknak is komoly törekvése. És mit mondjak, még rengeteget tudnék mesélni. Igazából nagyon, tehát pont ezekre voltam kíváncsi, és még azt tenném hozzá, hogy amennyire a leginkább heterogén a szövegválogatás ebben a szakaszban, annyira tekintető mégis egyfajta egységes kultúrtörténeti összefoglalásnak, és ez egy nagyon érdekes kettősség, és ugye fölmerül az emberben, hogy pont ezeknek a szövegeknek a lefordítása az nem jelent egyfajta újrakolonizációt, mert hogy az egész történet és a háttér is elemzi azt, hogy egy ilyen belső gyarmatosítás folyt a hatalmas ügyes területeken, ahol végülis 3 népcsoport élt, hát leginkább nem annyira békében egymás mellett, ugye a őslakosnak tekintető számik, a finn, tehát a svédországi finnek, illetve a svéd telepesek, akik kvázi ilyen gazdasági migránsokként érkeztek oda bizonyos ellentételezések érdekében, és ennek a háttere szerintem nagyon jól ki van fejtve a bevezetésben, tehát szerintem senki sem olvassa ezt úgy, mint ami egy ilyen reális leírás. Talán lehet, hogy el is olvashatjuk ezt a részletet, amit megbeszéltünk, jó, ha nincs túl korán hozzá, tehát igazából, hogy látták a svédek, vagy legalábbis ez a bizonyos Lindholm, akinek egyébként a fia, ha nem is tagadta meg édesapjának a
kutatását, de mégis egy sokkal rokonszenvesebb, tehát egy együttérzőbb szempontból írt ugyanerről a számi népcsoportról egy generációval később, tehát ez egy érdekes vonás. De mit írt az idősebb Lindblom? A kötetében van egy páros elbeszélés, a számi lapodalom leírása, és ezeknek a földműveseknek a esküvőinek és lapodalmának a leírása. Például ezért is billeg ez a rész, mert a másodikat nem olvashatják fordításunkban még ebben a kötetben, de most megmutatom, hogy ír a számik lapodalmáról Per August Lindholm. A járás legcsapnivalóbb muzsikusai szolgáltatták a förtelmes zenét, nem is volt abban semmi köszönet. A paplakba tartó felvonulásokhoz hasonlóval alig ha találkozik az ember egész életében, olyan nevetséges látványt nyújtott a menet. A lapok oly ünnepélyes tartással ültek a szekereken, mintha karót nyertek volna, és oly kacagnivaló dőfösséggel méregették az út szélén nézelődőket, hogy azok közül még a legmogorvább is alig bírta megállni nevetés nélkül. A fősiketítő zenebona el sem hallgatott a paplakig, ám amint az esketés véget ért, már is újra kezdődött a csinnadrattas, folyt is szakadatlanul, míg a lapodalom helyszínére nem értek. Így gyülekeztek a meghívott vendégek, akik olyan sok húst hoztak magukkal, hogy az elég legyen a mulatság végéig. Megesett, hogy az ilyen hozzájárulást már az esküvő előtt összeadták a vendégek. A szobában felállítottak egy hosszú asztalt, melyre nemesztakarót terítettek, ha egyáltalán volt rajta terítő. Kisváltatva behordták a megfőzött húst hatalmas tálakon, de csak úgy az asztalra is tettek belőle nagy halmokban, alig maradt rajta hely. A húshalmok tetejébe kiolvasztott zsírral teli mocskos fatálakat raktak. A lapok körülvették az asztalt, mint az éhes farkasok, aztán így is fogtak hozzá az evéshez. Étkezés előtt azért elmondtak egy asztali áldást. Az étel elfogyasztása pedig úgy zajlott, hogy a húst belemártogatták a zsírba, ehhez sem kést, sem villát, sem tányért nem használtak, a húst egyszerűen az ujjai közé fogták, jól lehet azok nem ritkán koronfeketék voltak a poszttól. A taráncszarvas tejéből készült sajtot szétvagdosták, belerakták a meleg zsírba, s faragott szarukanállal leszegették a távol, mint holmi csemegét. Lakmározás közben nem spóroltak a pálinkával sem, buzgó igyekezettel fogyasztották bőséges mennyiségben. A gyors lerészegedés ellenszereként nagyokat kortyoltak a zsíros tálakból, amitől időnként az egész ábrázat maszatos lett. Kis idő múlva így is megmutatta hatását a pálinka, és egyesek oly hangos éneklésbe, zajongásba kezdtek, hogy majd beszakadt az ember dobhártyája. Rögtönzött dalok voltak ezek, sokszor végképp nem volt semmi velejük, mivel hogy előadójuk sem igen tudta, mit beszél. Sok vendég már az asztalnál elaludt, őket aztán társaik odavonszolták a falhoz, így készítették elő a táncot. Addigra tetőfokára hágott az esküvői vígság, úgy ittak, úgy ropták a táncot, úgy ugráltak és kajabáltak a népek olyan lármával, hogy azt elképzelni sem lehet. Látszott rajtuk, hogy most mulatnak csak igazán. A hegedűk nyekergésétől a józan hallgatóságnak megrepett volna a dobhártyája, ám a muzsikusokat csak nyüstölték tovább, hogy még hangosabban húzzák. Hogy tökéletes legyen a hatás, egyik-másik leleményes lap kedvet kapott hozzá, hogy egy láboson vagy más elegendő zajtkeltő hangszeren bogrács horoggal üsse hozzá a ritmust. A padlón szanaszét, holtrészeg lappok hevertek mindenfelé, némelyik horkolt is, de senki sem törődött velük. Átugrották őket a tánc hevében, kevésbé szerencsés esetben rájuk is tapostak, miközben tovább rikoltoztak, daloltak és ordibáltak egészen addig, amíg el nem botlottak maguk is, és álomban nem szemberültek kiterült társaik mellett. Legtöbbször akkor ért véget a táncmulatság, amikor már mindenki a padlón hortyogott. Előfordult néha, hogy az örömteli torbézolást néhány svéd érkezése zavarta meg. A zenészeket kivéve ritkán fordultak meg svéd emberek a lakodalmas házban, a mennyasszony pedig nem mutathatta ki az örömét, még akkor sem, ha szíve mélyén boldog volt.
mert ha jókedvűnek mutatta magát, akkor boldogtalan házas évekre számíthatott. A táncban viszont részt vehetett, de aki megtáncoltatta, annak cserébe fizetnie kellett. Bár mindenki maga dönthette el, hogy mekkora lesz az adománya, egy koronánál kevesebbet nem igen illet adni, sőt, sokan ennél többet is felajánlottak. Lehet, igen, egy tapsot megérne. Nem is az együttérzés, és nekem egyébként ebben én a rácsodálkozásra csodálkozom rá, hiszen ez több elemében olyasmi, amit talán még ma is tapasztalhatunk bizonyos, nem tudom, hogy a számik és a finnugorok és a magyarok rokonsága az vajon milyen formában, de úgy gondolom, hogy ezekben a szokásokban egy kicsit talán, hogyha ez ennyire csodálatos egy svéd szemlélő számára, akkor nem biztos, hogy ez így teljesen örököktől való gondolat. És még tulajdonképpen az, ahogyan ezt a zenebonát, ezt ismerjük szerintem. Ezt a bevezetőben is, bocsánat, a bevezetőben is írom, és hát ez egy nagyon szerencsétlen dolog, hogy nem mutatjuk be. Erről nem beszéltem, hogy én erre a kötetre és a svéd szövegek bekerülésére boldogan tekintek, de egy ilyen kompendiumnak, szemelvényes kötetnek érzem a könyvet, amiből sok minden kimaradt, amit terveztünk volna. Azért olyan fontos, hogy ilyen visszataszító vademberekként ábrázolja Per August Lindholm a lapokat, mert hogy ugye a rákövetkező írás, az pedig ezeket a már többek között asszimilálódott számikat is magával foglaló lapföldi parasztok által megölt lakodalmat írja le, ahol az egyetlen rossz szó, ami elhangzik a jól nevelt társaságról, az, hogy a gyönyörűen irányított esküvői táncok, például a mennyasszony, vőlegény és az örömapa, örömanya által táncolt 4-es, és utána egy keringő, az egy kicsit merev. És ezekben a táncokban a résztvevők emiatt a merevség miatt sokszor inkább szívesen ülnének a közönség soraiban, de semmi más. Tehát, hogy nyilván ez a leírás, ez azt ellenpontozza, hogy a művelt, civilizált ember ugyanezen a helyen hogyan viselkedik. Nekem ez nagyon úgy hangzik, mint hogy van rajta sapka, vagy nincs rajta sapka. Mert aki dorbézol, az ezért, aki meg mereven táncol, az ezért, hát elégítse ki a fene az ilyen svéd ízlést. A számi és a lapföldi, illetve a lapjelzőre még majd visszatérünk a norvég vonalon, viszont a kötetnek az első egységét, azt a grönlandi regék és mondák, illetve mítoszok, ugye mítosz és monda, ez a két kulcsszó, ami visszatér a kötetben. És a bevezetésben azt olvassuk, hogy ezek stilisztikailag viszonylag homogének, hiszen az események legfontosabb leírására fókuszálnak. A gyakorlati kérdésem Anitához az lenne, hogy ezt a homogenitást, ezt hogy lehet megteremteni, amikor ennyien dolgoznak ilyen különböző hátterekkel egy szöveg egységen? Akkor egy kicsit beszélnék a munkamenetről is. A válogatás után mindenki megkapta a szövegeket, bogarázhatott, egy kicsit olvasgathatott, és a neki megfelelő hozzá közel állót kiválaszthatta. És gyakorlatilag az órákon úgy dolgoztunk, hogy előtte mindenki lefordította a sajátját, kiválasztottunk egy szöveget, hogy mivel fogunk foglalkozni az adott órán, azt körbeküldtük egymásnak, mindenki elolvasta, véleményt mondhatott róla, és aztán az órán megbeszéltük, ugye itt voltak viták is, nagyon sokat nevettünk szerintem. Hát tematikában is van mi, úgyhogy majd látunk erre példát, hogy mik merülnek fel, de csak egy ízelítő az nem a legjobb szó, de van egy történet a trágya szellemről. Tehát az ízelítőt azt felejtsük el, mint el lehet képzelni. Illetve nem biztos, hogy el lehet képzelni, el kell olvasni. Tehát megbeszéltük ezeket a szövegeket közösen, mindenki hozhatta a saját ötleteit, tehát ott van egy név minden szöveg mögött, hogy ki fordította, gyakorlatilag ez egy kiinduló pont volt, és mindenki hozzátett minden szöveghez, csak így nevesítettük, hogy melyik kié, és aztán a végén még volt egy szerkesztői folyamat, és tulajdonképpen így jöttek létre ezek a szövegek. Ugye ez a
válogatás, ez az 1924-ben megjelent, dán nyelven megjelent kötetből származik. Ez a forrás, ez hogy írható le leginkább? Tehát ugye azt értjük, hogy a nem skandináv nyelvű kultúrákat a legcélszerűbb talán, vagy nem is legcélszerűbb, de a legkönnyebben európai ember számára mégis a skandináv recepción keresztül lehet megközelíteni. Mit lehet elmondani Knut Rasmussennek a szövegválogatásáról, illetve nyilván jelentős eltérések vannak az imént említett Lindholm attitűdjéhez képest, de hogy lehetne ezt összefoglalni? Akkor kezdem mindjárt az attitűddel, hogy egész más a hozzáállása azért is, mert ő valamilyen formában kötődik a grönlandi kultúrához. Tehát anyai, nagyanyai ágon gyakorlatilag neki vannak grönlandi gyökerei, és ez azért látszik azon, hogy ő szeretettel viseltetik a grönlandiak iránt. Tehát azon kívül, hogy azért vannak kritikai észrevételei, és ő is úgy érzi, mint az 1900-as évek elején, 1800-as években már, a grönlandiakat is kellene egy kicsit modernizálni, tehát ez a társadalom nem biztos, hogy túlélő képes abban a formában, ahogy létezik. Ennek ellenére egy ilyen nagyon lelkes hozzáállás volt, ami megelőzte az ő gyűjtését. Gyakorlatilag ugye egyrészt sarkutató, néprajztudós, író bejárja ezt a vidéket, Észak-Nyugat-Kelet-Grönlandot, és 1921 és 24 között jelennek meg a kötetek, 3 kötetről van szó, és gyakorlatilag ő azzal a céllal is utazik, hogy gyűjtse ezeket a történeteket. Ugye addig szájhagyomány útján terjedő történetekről van szó, amiket ugye ő meghallgat, és rögtön dánul fog lejegyezni. Úgyhogy ezért az is jellemző, hogy az ő mint egy ilyen szűrőjén mennek át ezek a szövegek, de mégis próbálja megőrizni. Az ő tolmácsolása, ugye a tolmácsolás sok európai nyelven is az interpretációhoz kapcsolódik, tehát egyből egy értelmezés is van. Tehát lehet, hogy ezen szövegek egyike másika már nem is hozzáférhető akkor az eredeti nyelvi formájában. Ugye van egy gyűjtemény, a Kopenhágai Institute egy 2300 darabos gyűjteménye van. Ebből nagyon kevés egyébként a grönlandi nyelven, van a legtöbb ugye dánul. Hát mivel szájhagyomány útján terjedtek, ezért leginkább ez a Rasmussen-féle gyűjtés az, ami egyfajta forrás ezekhez a szövegekre. A történetek részben mítoszok, részben mesék, részben mondák, és sok esetben világmagyarázó szövegek is. Az a történet, amit kiválasztottunk, a Kapcsi Bagoly, ez leginkább egy ilyen természetmagyarázó történetként fogható fel szerintem, de aztán lehet, hogy nincs igazam, majd a közönség is eldönti. Ezt hallgassuk meg, és még aztán visszatérünk arra, hogy milyen egyéb elemek vannak egyébként a grönlandi mítoszokban, illetve mondákban. És egy kicsit talán állatmese is, a Kapcsi Bagoly. Egyszer egy férfi az erdőben egy barlangra bukkant, ahol a bagoly, a holló, a sirály, a sólyom és a halfarkas élt ember alakban. Mindegyikük meg akarta vendégelni, ezért egymás után vadászni indultak. A holló az embereknél talált szeméttel tért vissza, és amint belépett a barlangba, az egyik gyermekére kiáltott. Te széles vállú, hozd be azt a kiszáradt bálnabölt, az embernek ennie kell. Csak a holló és a sirály evett, mert a többi barlangrakó és az ember is megvetette az ilyesmit. Szóval a saját mocskotokat megvetitek, mondta a holló, de az enyémet azért megehetnétek. Ezzel letelepedett a padlóra. A többiek azonban ettől is undorodtak. Ezután a sirály indult útnak, és egy lapos hallal tért vissza, ami igazi ingyentség volt, akárcsak a jégcsapok. A férfi megette, és nagyon ízlett neki. Majd a sólyom is kirepült, és hamarosan egy fehérjécét meg egy alkabukót hozott. Az ember ezeket is örömmel fogyasztotta el. A halfarkasnál nem volt hús, ezért felöklendezett valamit, de a férfi csak undorral figyelte. Végül a bagoly szólalt meg. Hadd hozzak most én ételt a vendégünknek. És már ki is repült. A mezőn 2 nyulat vett észre, és rögtön üldözőbe vette őket. Amikor már éppen elkapta volna őket, azok hirtelen 2 különböző irányba fordultak. A bagoly mindkettőt el akarta kapni, ezért középen ketté repett és elpusztult. Így esett, hogy tőle sem kapott élelmet az ember.
Azt hiszem, hogy erre a poénra senki sem számított. Köszönjük, Péteri Vanda. Bocsánat, köszönöm a korrekciót. És volt még egy érdekesség, amikor a holló az, aki legúbbaszt, hogyha a saját mocskát nem eszi meg, akkor majd az enyémet. Tehát itt egy ilyen kis ellipszist érzékelek, tehát a legubbasztás és a visszautasítás között még ott történhetett valami, tehát úgy gondolom, hogy a trágyaszellem az nem az egyetlen olyan történet, ami egészen alapvető emberi vagy állati folyamatokat is örömmel idéz meg, és tesz a magyarázat, vagy legalábbis a történet tárgyává. Vagy lehet, hogy tévedek, és ott ez ennyi a történet? Szerintem az értelmezés kérdése. Akkor tartsuk fenn az értelmezői szabadságot. Lehet, hogy ez többet mond el róla, mint a történetről, elnézést, és a nyelvbotlásért úgy szintén. A svéd történetben ugye egyértelműen lappokként hivatkoznak erre az északi népcsoportra, tehát ez a másságukat elég erőteljesen kifejezi. Ildikót kérdezem, hogy miért pejoratív ez a megnevezés, hogy lap a számi számára, illetve számi föld vagy lapföld? A te magánvéleményedet kérdez. Sapmi. Akkor a második kérdésre meg is kaptuk a választ. Tulajdonképpen ugye ez nagyon sok ilyen őslakos kultúra esetében jellemző, hogy rájuk ragadt egy név, amit mások adtak nekik, ez ugyanúgy a grönlandi őslakosságra is elmondható, és az általában valamifajta pejoratív jelentéssel bír, amit természetesen mi kívülállók nem ismerünk, de az őslakosok számára ez sértő. Tehát ennyi a történetnek a lényege, hogy a lap az egy pejoratív, lenéző megnevezése ennek a népcsoportnak, ők magukat száminak hívják, tehát innentől kezdve, és ugye a számi föld, számiul, szapmi, tehát ugye az ő hazájuk is ezt a nevet, ezt az elnevezést viseli, tehát innentől kezdve. Ezt mind a két bevezetés egyébként, tehát a norvég szekcióhoz és a svéd szekcióhoz fűzött bevezetés is kiemeli, hogy itt egy olyan etnikai csoportról van szó, amely nem egy adott határ által körülírt földrajzi területet fed le. Egyébként ez a zászlójukban is tükröződik, egy nagyon érdekes történet, hogy valaki utána akar olvasni, hogy milyen színkódok és jelentéstartalmak, szimbolika van a számi zászló mögött, ami ennek megfelelően nem lehet egy földrajzi vagy akár politikai egységnek a zászlaja, úgy mint egy államnak a zászlója. És ezzel együtt Vanda ír már a címben is a lap romantikáról. Tehát akkor most ez egy jó dolog, vagy egy rossz dolog, hogyha ez lehet romantikus? Megmutatni szerintem nagyon fontos, hogy hogyan tekintettek az őslakos népekre ezekben az időkben. A bevezetőmben egyébként idézem Hermann Ottót is, az Északi Madárhegyek tájairól című könyvében. A Merken megtalálható az egész gyönyörű könyv, illusztrációkkal, egy norvégiai úti leírás a magyar polihisztortól, és egy teljes gyönyörű fejezetet szentel a számiknak, és ugye a szinte évre összestimmel az ő utazása és a Per August Lindholm kötetének a megjelenés, hogy ez 1880-as évekről van szó, és rendkívüli tisztelettel beszél a számikról, felvetve azokat a számikkal kapcsolatos, akkor már megkezdődött fajelméleti kutatásokat, amelyeket a Retzius nevű svéd fajbiológus indított el, és ezeket részben meg is kérdőjelezve, de mivel más tudományos leírásra nem hagyatkozhat, ezeket is közli a koponya formából testfelépítésre, és így tovább. Ezért mondtam, hogy ez egy kultúrtörténeti utazás tulajdonképpen, mert hogy
mit tekintettek tudománynak, mi volt a kultúra elfogadott része és az elemzés megfelelő tárgya, és így tovább? Igen. Én úgy érzem, hogy nekem még muszáj magyaráznom a bizonyítványomat, illetve a hallgatók nem védelmében, hanem ezt a kicsit aránytalan, egyoldalú szövegeket, egyoldalú kultúrpolitikai beállítódást tükröző szövegeket megmagyarázni, hogy miért választottuk ezeket. És nagyon rövid idő volt a szövegek kiválasztására, erről írok a bevezetőben is, és azért azt elmondanám ilyen friss hírnek a közönségnek, hogy tudniuk kell, hogy most a 2024-es Északi Tanács irodalmi díjára jelölt svéd könyv vagy könyvek egyike, az egy Fredrik Prost nevű számi írónak a könyve. Nem merem számi nyelven kimondani a címét, és magyarul meg még nem találtam meg, hogy svédről hogyan fordíthatnám le, de egy olyan könyvről van szó, amivel kapcsolatban a szerzője ragaszkodik, hogy ez ne legyen soha lefordítva svédre. Márpedig azért teszi ezt, mert az elnyomó nép ezt a részint számi kézművességről, kézműves művészetről, illetve a számi lelki életről szóló könyvet a svédek nem fogják tudni soha megfelelően lefordítani, illetve nyilván valamilyen tisztulási folyamat után le fogják tudni. Ezek az ellentétek, ezek a sérelmek ilyen erősen élnek az emberekbe. Nekem az eredetileg egy ilyen kiindulási pontom volt, hogy megpróbálnék olyan szöveget keresni, amit, ha számi ember is írt, de svédül jegyezte le, hiszen mi nem vagyunk sem folkloristák, sem finnugristák igazából. Hogyan nyúlhatnánk, gondoltam, olyan szöveghez, ami ráadásul ilyen közvetítésen keresztül jutott hozzánk. Hát persze, hogy hozzájutunk, mert csak úgy tudunk. Hogy ez is egy szempontom volt, és igen, ezért kötöttünk ki egy ilyen furcsa, exotikus részint torz, de kultúrpolitikailag fontos kis kötetnél és szerzőnél, akinek azért egy csomó érdeme van, és őt is most egy picit ilyen rossz színben tüntetem fel, különben egy rendkívül szorgalmas ember volt. Egyébként ehhez még annyit, hogy a nyelv kérdése az egy nagyon fontos problémát vett föl. Ailo Kaup norvég számi költő nyilatkozott úgy, hogy ugye a számikról feltételezik, hogy ők két nyelvek bilingvisek, mivel kötelezően kell tanulniuk a norvég nyelvet is, és emellett tanulhatják a számit is. Viszont ő ezt úgy fogalmazta meg költőként, hogy ő sokkal inkább tapasztal meg egyfajta kettős félnyelvűséget, amiatt, hogy, és ez különösen a 20. században volt igaz, és talán ez pozitív irányba elmozdulóban van, hogy megkapják azt a fajta kulturális támogatást és oktatást, ami mind a két nyelvet teljes értékűen használhatóvá teszi, akár költői vagy tudományos célokra is. És itt olvassuk a norvég számi népmeséknek a bevezetésében, hogy ezek a számi nép egyedi kulturális identitását tükrözik. Ez egy veszélyes kijelentésnek tűnik. Mitől lesz ez egyedi? Tehát mitől lesz például ez más, mint a grönlandi meséknek a tartalma, Ildikó? Hát szerintem ezt bízzuk az olvasókra, hogy eldöntsék, hogy egyedi vagy sem, de természetesen más, mint a grönlandi, hiszen más kulturális hátteret tükröznek, és hát nagyon sok tekintetben más a svédországitól is, mert, és ezt muszáj, hogy elmondjam, hogy mi tulajdonképpen egy nagyon privilegizált helyzetben voltunk, hiszen meglévő és ismert gyűjteményekre tudtunk támaszkodni, ellentétben mondjuk a svédországi forrásokkal. Úgyhogy ilyen szempontból viszonylag dúsgáltunk a forrásokban, de ugye ennek megvan a pozitív és negatív konzekvenciája is.
Bocsánat, egy nagyon rövid kiegészítés, hogy természetesen nem arról van szó, hogy Svédországban ne lennének források, svéd nyelven megközelíthető források. A hozzáférhetőség a kérdés, és az pedig ennél a projektnél az több tényezőn múlt, hogy mitől vált egy forrás hozzáférhetővé, vagy sem. De Köszönöm szépen. Hogy mennyire egyedi, mindenképpen érdekes, ezt lemérhetjük a Ciszellena című mesén, amiben szerepel egy számomra különösen kedves karakter, ez pedig a Stálló. Bár az a Stálló, akit én ismerek, az más, azok a Stállók, akik ezekben a történetekben megjelennek, ezek a trollszerű képződmények. Ugye a Stállókról annyit, bár a Boldizsára szakértő, aki fordította a Stálló című könyvet, de a Stállókról azért annyit lehet tudni, hogy... Igazából Stefan Spjut a szakértő, és mindenki más csak kisinas lehet ebben az iskolában. A Stállókat szokás egyrészt a norvég trollokhoz hasonlítani, más felfogások vagy más megközelítés szerint pedig félig ember, félig ilyen démoni lény. Mindenesetre nagyon sok érdekesség van, és persze a Stállók és az emberek között létrejött a házasság is, és tehát egy nagyon bonyolult együttélési formáról van szó, de akkor nézzük Ciszellőna történetét. Élt egyszer 3 nővér. A legifjabbat Ciszellőnának hívták. Nővérei mind lenézték, nem törődtek vele, és soha nem vitték magukkal sehová. Ciszellőna azonban mégis mindig utánuk osont. Egy alkalommal a király kastélyához mentek. Azt hallották ugyanis, hogy a király fiát és a fele királyságát annak ígérte, aki 3 olyan jó dolgot tud ellopni a trolltól, amiről a király tudta, hogy a troll birtokában van. Így aztán Ciszellőna is odaindult. Így szólt a király. Ha ellopod a trolltól az aranyládikáját, amit az ágya alatt tart, neked adom a fiam és a fele királyságom. Ciszellőna még aznap este el is indult. Nem törődött vele, mekkora veszély leselkedhet rá. Amikor a troll házához ért, a troll már aludt a felesége mellett. Így fogta az aranypénzzel teli ládikát, magához vette és elvitte a királynak. Ekkor így szólt a király. Ha elhozod nekem a kecskebakot, amelynek kis csengő lóg a nyakában, és a troll a kocsija elé szokta fogni, neked adom a fiam és a fele királyságom. Másnap este Ciszellőna ismét útra kelt. A troll a feleségével aludt. A lány fogta a kecskebakot az istállóban, a csengőbe fűcsomót rakott, hogy a troll nehogy meghalljon valamit, átvezette a kecskebakot a folyón túlra, ott aztán leült, és ott maradt másnap reggelig. Reggel a troll észrevette, hogy eltűnt a kecskebak, és rögvest a keresésére indult. Akkor látta meg Ciszellőnát a folyó partján. Ő lopta el a bak kecskéjét. A troll odament hozzá, és megkérdezte. Miért loptad el a kecskebakomat? A király kért meg rám, hogy lopjam el, és vigyem el neki. No hát akkor én visszaviszem a kecskémet, téged meg agyonverlek a lopásért, fenyegetőzött a troll. Azzal fogta az állatot és Ciszellőnát, és hazavitte őket, majd a lány berakta egy zsákba. Bekötötte a zsákot, aztán felakasztotta a konyhában. A konyhában volt egy szeg, erre akasztotta a zsákot. Ő maga pedig fölmászott a hegyoldalra, hogy olyan vesszőt keressen, amivel halálra botozhatja a lányt. Míg a troll odakint volt, felesége elkezdte főzni az ünnepi kását, hiszen Ciszellőnának meg kellett halnia. A zsákból Ciszellőna szívből jövő nevetése hallatszott. Megszólalt a trollasszony. Hát te meg mit látsz, hogy így kacarászol? Ugye tudod, hogy hamarosan hazatér a troll, és agyonver a botjával. De Ciszellőna csak még jobban nevetett. Olyan gyönyörű dolgokat látok, amiket el se hinnél, felelte a lány. Akkor bizony leveszlek, és én mászom a zsákba, hadd lássam én is azokat a csodás dolgokat, mondta a troll asszonyság. Bocsánat, a Stálló asszonyság. És akkor rögtön hozzá is kell tennem, hogy a Stállót és a troll gyakran szinonimaként használják a mesékben. A Stálló asszony levette a zsákot, és benne Ciszellőnát. Kiengedte a lányt, és ő maga belebújt. Ciszellőna felakasztotta a zsákot ugyanarra a szögre, amin ő lógott, de a Stálló asszony nem látott semmi csodásat. Aztán el is aludt. Ciszellőna fogta a csengetős kecskebakot, és elindult a király udvarába.
Amikor hazaért, a troll elkezdte össze-vissza püfölni a zsákot a veszőkkel, és addig ütötte, amíg a felesége meg nem halt a zsákban. Akkor kinyitotta a zsákot, hogy kivegye belőle Sziszellőnát, de meglátta, hogy a saját felesége fekszik benne. Szörnyű haragra gerjedt a troll, és Sziszellőn a nyakába eredt. A lány a folyó homokos partján üldögélt a kecskebakkal, és incselkedett a trollal. A homokban ülve kalimpált a lábával. A troll iszonyú méregbe gurult. A dühtől annyira megszomjazott, hogy lefeküdt a folyó mellett, hogy a szomját oltsa. Addig ivott, míg szét nem roppant a folyóparton. Sziszellőna megkapta a királyfit és a fele királyságot, hihetetlen gazdag lett, jó lehet még ruhát sem hordott. Olyan szőrös volt, mint egy kecske. A szőrzete megvédte mindentől. Egyedül vagy nem? Szerintem egy női hős, aki elvégzi a királyfinak a szokásos feladatait, és így tovább, és így tovább. Elnézést kérek, későn jutott eszembe, hogy kiskorúak is vannak a körünkben, remélem, hogy nem lesznek rossz álmok. Őszintén szóval, amikor olvastam ezt a válogatást, nekem is van egy 4 éves kisfiam, és gondoltam, hogy olyan jó lenne ebből felolvasni neki, de aztán rájöttem, hogy érdemes lesz az egyes címekhez odaírni, hogy vicces, borzalmas, esetleg inkább 18 évvel felüli, hogy véletlenül se szaladjon bele az ember olyanba, hogy egy ilyen ártalmatlanul kezdődő történet, mert lássuk be, amíg a ládikát kellett ellopni, különösebb sok nem érte az olvasót, és aztán jönnek a fordulatosabbnál fordulatosabb események. Ne éri az embert kellemetlen meglepetés, de hát egy sztálló, egy troll azért mégiscsak egy troll, nem ember, mint ahogy egy boszorkány sem, meg így tovább. És egyébként is ez jogos önvédelem volt. De ez az incselkedés, ez egy pillanatig azt a benyomást kelti az emberbe, hogy ebben a Sziszellőnában nem tenk túl az életösztön, de hát mindegy. Egyébként az nagyon érdekes, hogy ezekre a mesékre kifejezetten jellemző, hogy egészen más véget érhetnek, mint amire számítunk. Tehát például arra gondolom, senki nem számított, hogy ruhátlanul szaladgál, mert hogy szörnyű. Vagy ha igen, akkor általában ezt az elején szokták. Tehát a Sziszellőna egy gyönyörű, szép, szőrös nő volt, vagy nem tudom, tehát hogy ahogy azt így elképzeli az ember, tehát valahogy az elbeszélés megszokott sémáinak nem mindig felel. Tehát ez a boldogan élnek, még meg nem halnak, ez nem jellemző a számi mesékre, maradjunk ennyiben. Vagy akár a ketté szakadt bagolya grönlandi történetet, tehát nem tudom, hogy hányan várták ezt a végkifejletet így a kapzsibagoly nyomán. Én most inkább másra reflektálnék a gyönyörű szép szőrös nőre, hogy azért a szépségideál az nagyon-nagyon más, ugye, akár a számi történetekben, akár a grönlandi történetekben, tehát hogy mitől szép egy nő mondjuk Grönlandon. Hogy nem fagy meg mondjuk, például. Ott nem is annyira az, hogy nem fagy meg, hanem nagyon fontos, hogy az utódot, hogy fel kell tudni nevelni, tehát mit néz meg a grönlandi férfi, azt, hogy jó hosszú benne legyen, amit a kajakból is tud a válla fölött hátravetni, a hátán hordozott csecsemőnek, aki közben akadálytalanul szophat. Lehet, hogy ez egy kicsit több volt, mint amit kérdeztem volna, de ezt fel nem tett kérdésekre és válaszokat kapunk. De akkor fel is teszek egy másik kérdést, mert ugye a grönlandi történetekben talán inkább a szellemvilág az, ami dominál. Ebben szerintem egy kicsit eltér a számi válogatástól, illetve nyilván komplexebb a dolog, de ezekről a szellemekről mesélnél nekünk, hogy egy szellemes ponton érjen véget a beszélgetésünk. Hát ugye a válogatásnak is fontos szempontja volt, hogy többféle történetet mutassunk be, és nagyon lényeges az, hogy a grönlandi embereknek a hitvilágában mennyire meghatározóak a különböző szellemek, és az, hogy nem csak a szellemek, de hogy ezekkel a szellemekkel hogyan tartunk kapcsolatot, ugye a szellemidéző. Tehát egyrészt ott van a természet fölötti a szellemek világa, másrészt az ember és köztük a kapcsolatteremtő. Érdekes, hogy ezek a szellemek, ezek tényleg az élet minden területén ott vannak, és gyakorlatilag szerves részét képezik a hétköznapoknak. Mindennek van szelleme gyakorlatilag, és az embereknél, ugye, ami nekem egy nagyon érdekes volt, ez az úgynevezett név-lélek. Tulajdonképpen minden testrészhez tartozik egy lélek, ezeket el lehet rabolni. Na most, ha ezt a testrészhez tartozó lelket egymástól elraboljuk, akkor az valamiféle betegséghez vezet, tehát nagyon fontos, hogy ezt a lelket vissza kell szerezni, ebben segítnek mondjuk a szellemidéző, és a névlélek pedig ugye az, hogy továbbadja, ezek a
különböző lelkek egy személyben egyesülhetnek, akinek a személynek ugye van egy neve, és nagyon fontos lesz az, hogy majd milyen nevet kap az újszülött gyermek. Ezeket a neveket úgy majd meg lehet örökölni. És ezek a tulajdonságok, amit az adott ember birtokolt, ezek tulajdonképpen tovább hagyományozódhatnak. Ez az egyik része ennek a szellemvilágnak. A másik, ugye ez a természet fölötti, a különböző jelenségeknek a magyarázatához kapcsolódó szellemvilág, hogy azok a szellemek, akik az életünket irányítják, illetve a grönlandi emberek életét irányítják, a természeti jelenségeknek, a változásoknak a irányítói tulajdonképpen ők uralkodnak életen, halálon is, mert hogy ők határozzák meg, hogy éppen milyen az időjárás, van-e fogás, és ugye ezeknek a szellemeknek van amilyen formában, a kedvükben is kell járni. Tehát mondjuk Aziak, aki a szélnek az ura, vagy Ima, Ukua, aki a tenger mélyén lakik, és az embereknek a vétkei gyakorlatilag a hosszú hajába mocsokként, szellőként beletapadnak, és ezt a szellemi idézőknek kell megtisztítaniuk. Igen, ezt erre nem tértem ki külön, de ezek a nevek, ezek önmagukban is nyelvtörővel érnek fel. Én mondjuk csendben olvasok, hát nem képzelek egy narrátort, de ha hangosan, belső füllel képzelném el, hogy megy egy történet, akkor nagyon nehezen tudnám ezeket a neveket így kimondani magamnak. Viszont érdekesség, hogy ez a név öröklés, ha így egy kis árukapcsolással élhetek, a Polár könyvek sorozatban jelent meg az Igazság a fényről című izlandi regény, amelyben szintén nagyon fontos szerepet játszik. Tehát úgy tűnik, hogy ez nem skandináv, vagy a grönlandi kultúra, az nem tekinthető skandinávnak, de mindenképpen egy ilyen északi, nyilván más kultúrákon is ez meg lehet, de az, hogy a névvel együtt ezért kell nagyon ügyesen megválasztani a nevet, hogy megörökölünk, ha nem is egy lelket, de mindenképpen egy személyiségjegyet. És ami még a tenger istennőhöz, tengerszellemhez inkább kapcsolódik, tehát az, hogy a mindennapok problémái hogy jelennek meg, vagy hogy csapodnak le ezekben a történetekben. Erről mondanál egy szót, tehát ez a kiengesztelős történet. Igen, ahogy említettem, ugye az emberi vétkek, azok tulajdonképpen ilyen szennyként beleülnek a nagyon hosszú hajába, és ennek megfelelően ez úgy eltorlaszolja vagy megfordítja a vizek folyását, és így lehetetlenné válik a halászat. Tehát ahhoz, hogy újra visszaforduljon a vízfolyás, és a halak befelé Imapukua házába folyjanak, és musszanak be, ehhez ki kell engesztelni. És ez az, amit ez a szellemidézőre vár. Egészen 21. századi gondolat egyébként. Úgy gondolom, hogy ilyen meglepetések is érik az ember, tehát az öko-irodalom, tehát az, ahogyan feldolgozásra kerül az, hogy már egy ilyen természeti nép, nem nagyon feltételezhetjük, hogy ők aztán mivel szennyezték azt a környezetet, ami ilyen bosszút álljon rajtuk, és mégis, tehát hogy ez valami nagyon elemi erővel jelenik meg ez a tudatosság. Illetve az emberi gonoszság, ami szennyező. Igen, nyilván konkrétan olvastam valamit, ami elsősorban talán inkább metaforikus ebben a kontextusban, de érdekes, ahogy új jelentéstartalmakat nyer, minden olvasással, és zárszóként annyit tudok kérni, hogy olvassák és adjanak hozzá újabb és újabb jelentéstartalmakat ezekhez a történetekhez, mindegyiket értelmezzék és élvezzék a maga helyén, és ahogy ez kiderült, az értelmezések tere is elég tágas, úgyhogy nem kell okvetlenül egyből a legrosszabbra vagy a legjobbra gondolni. Jó szórakozást kívánok az olvasáshoz, és köszönöm beszélgető társaimnak, Vaskó Ildikónak, Sós Anitának és Péter Ivannának, hogy bemutatták ezt a roppant izgalmas és szerteágazó könyvet. Önöknek pedig azt, hogy megtiszteltek a figyelmükkel.